Sziasztok! Itt vagyunk újra a Dragon Age 2 végigjátszásánál, bocsánat. No, hát... legutóbb azt, amit eladni, meg vásárolgatni akartunk, ha jól emlékszem. Jaj! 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 Basszus, nem akartam azt eladni. Jaj, miért adtam el? Na, még tudok rakni ezért is, úgy már jobb is lesz. Na, jó csak. Ez 70, 75. Ennél mi van? 80-as. Téli súly. Rezsöltség, ügyesség. 116. Igen, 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 igen. Fizikai sebzés módosító miatt nem érdemes. Oké. Pacs, minden kacot eladása. Hagyja kéred, mire jó? Annyira nem. Nem kell. Oké, eladtuk, amit el lehetett. Meg vissza kéne menni tényleg a városba is. Hajajajaj. Nem kell. Emlékszem, hogy milyen kőrik voltak még. De le is jelez még valami bűnbánat. Én voltam vak, hogy ezt nem vettem észre. Ja, hát itt van most a birtokunk. Jó. Nem is vagyok hülye, csak nagyon. Nem emlékeztem már rá. Volt még egy milyen ott? Harmian birtok. Itt kettő is van, miért nem jelez mind a kettő? Csak az egyiket jelezte. Na pont ide akartam úgyis jönni a törphez, mert hogy kell egy rúna, berakás. Na, jobban néz ki a kuckunk. És érdekes, hogy egyelőre, bocsánat, nem halt meg senki, mert akkor a régi végigjátszásban már viszonylag az elején játék harmadára meghalt egy rokon. Most jobban vittem a dolgokat. Most úgy néz ki. Még a ruhánk is eléggé szebb lett. Bármikor. You've settled in nicely. It's been hard work to get here. Indeed. Still, more coin never hurts, right? Say, if someone wanted to pass some work your way... I'm listening, Aveline. What's the trouble? A thorn in my side inventing trouble and scaring people. Remember Emmerich, the Templar? He wants your help and some sort of official sanction. Official sanction? For his investigation. He's convinced that every random murder in the past few years is connected, and he won't be quiet. You don't think it's worth investigating? I have. He even convinced one of my lieutenants to raid the Dupuy mansion. Nothing there. You wouldn't believe how much ass I had to kiss after that. Bloody hobbyist constable. Why can't he spend his declining years building a boat or something? Seems like it should be easy to prove if there are bodies. Kirkwall isn't the safest place. That doesn't mean everything terrible is related. There's no sense to that. Can't be.
I seem to recall he had some good leads. Then you won't mind chasing his threads. If it leads somewhere, I'll pick it up. Right now, he's just distracting my men. He's in the gallows. Do what you can. Thanks, Hawk. I'll try not to make a habit of this. Lassan már főnökké a vonzsa. Why, hello again. Lovely home you have here. And may I say your mother makes for delightful company? He hasn't been bothering you, has he? I'll be less bothered when he leaves. My apologies, Sirrah. Your son and I simply have a bit of business to conclude. I'll leave you two alone then. Be careful. Darling woman. A shame that she spends so much time here alone. She fills her days making poisons. And cake. Tell me you didn't try the cake. Good thing I just had the tea then. Allow me to get right to the point. I know all this came from Deep Road's treasure. I know you repaid me, but I think I deserve a larger share of your fortune. Fair's fair, right? We took all the risks, and I paid you back. You did, but look around you. You've prospered nicely. Is it fair that I only doubled my money while you got all of this? I don't think so. Give me another, 100 sovereigns, and I'll go away. If you don't, I'll make things unpleasant. Simple enough, no? What do you mean by that? Well, let's see. I think people would like to know just what happened to Bartrand, wouldn't they? I know he betrayed you, but nobody else does. Your partner disappears, and you end up rich. There hasn't been a single question asked about that. Yet. Questions could be asked. About you, about your red-headed friend in the city guard, about your sudden riches. Help me out, and my friends in the Carta will make sure the evidence I have Percet kell csak never adni, sees mert the ha light elég of sok day. pénzem van, akkor... There's no evidence. There couldn't be. Does it have to be real? I think it just has to raise enough questions. How much do you want your new friend the Viscount to know about your past? Not much, I'll wager. If this will satisfy you, then here. Van most bőven pénzem, ha csak ezért kell adni neki. It seems you've done better than I thought. Fair enough, my friend. Give my kind wishes to your mother. I'm sure we won't be seeing each other again. We'd better not. Fenris said Daenerys left this at the mansion. I'm proud of you. Love, Mother. Ah, this statue. Wait, where did I get this statue? Hard in Hightown. Siege hard. What does that even mean? Igen, ezek a Barrack must be stopped. két DLC. De valamelyiket még meg is kell csinálni. Vagy nem? Ja, de... Valamelyiket meg is fogom már itt szerintem a második fejezetben, másikat a harmadikba, de... Majd látom. Is that Isabella? Who can't... Istenem. Pár küldetés. Ott csak pár. into a stairwell. Nem sok. Na nézzük. 15-ös szint kell, most nem is tudom hányas vagyok. Hopp. Ezt viszont tudjuk használni. 20 az állításra. Hát szerintem ezt inkább eladom.
Anders, Sebastian, Isabella, Fenris, Isabella, Fenris. Anders, Sebastian közben sem kell foglalkoznom. Évek és gránátok. Tűnérek, kátránybomba. 0-3-1. Ez nyilván semmi. Jó, becsináljunk. Mennyit tudok csinálni, mennyit akarok, vagy? Basszus, ez elég lesz, na. Sokat rendeltem. Jó méreg. Csoport. It's strange living here again. My childhood home. Now owned by my child. I do hope you've been upfront with me about really owning it. I don't want to be at the mercy of that wretched Dougal. It's nice to be here, though. To feel like an Amel again. I'm going to make the name Hawke one to be proud of in this city. I don't doubt it. Your father would have said that, with that exact look too. I just wish we could all be together as a family one more time. I visited Bethany at the Circle. She seems happy enough. I guess I just need to start finding you a suitable wife. Hát túl sok mindent vettem, basszus. If you need any enchantments, I'm sure my boy would be happy. Nincsenek fegyverrúnánk. Akkor veszünk két. Veszünk mondjuk egy villámrúnát. Veszünk mondjuk két ilyet. Na basszus, elfogy a pénzem, ha így haladunk. Basszus, még kell kettő. Akkor elfogy a pénzem, azt hittem, hogy milliómos vagyok, aztán jó, úgy azt most adakoztam is ennek a rohadéknak. Ugye bár. I wonder where Varric is today. Telling stories about my exploits to anyone who will listen, most likely. Didn't I see this crest hanging somewhere in the Viscount's keep? Szicoma. So much has happened since we got here. I'm glad I've got it all written down. I could have left the amulet in there and forgotten all about it. What would the witch have done then? Oh, I think I'll let Sandal empty that. Poor prince. I told him to stay off the bed. Nyomok. That's Mother's room. I shouldn't intrude. That dog. Well, maybe chew marks add character to the piece. Terász kalendárium. A köznapi halandók szemében naptárunk apró részletei jelentéktelenek tűnnek. A kalendárium csak arra, hogy megtudják belőle, mikor lesz a nyárnapi ünnepség, mikor a várható hozási korra kell befejezni az aratást.
Lélek elnevezése történészek teolószerű gondja, és bizony kevesen tudnák megmondani, hogy korunk miért sárkányról kapta a nevét. A sárkányról kapta a nevét. Sárkány 9.30-at írunk, azaz káptalan első mennyei ünnejének meghalálozásra lepergett 9. kor 30. esztendejébe járunk. Mindenkor pontosan 100. tart, és rákövetkező időszak elnézését a 99. évben határozzák meg. Várója tudósai ismertetik a káptalanul az abban az évben látott jeleket, és a káptalan szaktekintélyei hónapoknál aprólékos gonddal tanulmányozzák az eredményeket, mielőtt a mennyei bejelenteni a közelgő korszak nevét. A név úgy tartják, az elmentő dolgokra utal, megmutatja, mivel kell majd Hellas népének szembenézni a következő évszázadban. Korunk nem a sárkányi kellett volna, hogy legyen. Az áldás korának utolsó napjai során a káptalan napkorának bejelentésére készült, ez az orrész császárság szimbólumára utalt volna, mely akkoron magába foglalta el az déli részének legeválts, mind Ferelden, mind a mai Naverát irányítása alatt tartotta, ahol érző dicsőségének ünneplésére készült a világ. De a fereldeni lázadás betetőzésével a Daneparti csata előtt nem sokkal különös esemény történt. Felbukkant stambolni kezdett életeget ős sárkány. Sárkányokat gyakorlatilag kihaltnak tekintették a nevarai sárkányvadászatok óta, és úgy mondják, hogy hogy egyszerre volt lenyűgöző és félelmetes látni, amit a hatalmas fennállott felmelkedik a délhátról, amint a sárkány jelen után kutató pusztítani kezdte a vidéket. Az idős második mennyei Fosztin váratlanul bejelentette, hogy a sárkánykora köszöntött rá. Egyesek szerint a mennyei ezzel azt jutottak kifejezésre, hogy Jorrézé mellett áll a fereldeni elleni háborúban, mivel a sárkány megrend király más ilyen fereldeni ripők vérével a rokon Dufájel család címerállata. Akár így volt, akár nem, az ős sárkány haragja a Dérhát-hegység Orlézé oldala felé fordult. Százakat ölt meg, és ezrek menekültek elő az északi part felé. A fereldeni lázadók megnyerték a Daneparti csatát, és végleg kivívták függetlenségüket. Mindennek okán sokan úgy vélik, hogy a sárkánykor az egész azt érinti drámai erőszakos változások ideje lesz. Meglátjuk. Így már értem, hogy miért Dragon Age, mert erre emlékeztem. Hát azért, mert ugye ebben a korszakban játszódik, úgy látjuk az összes. Így akartam. Játék. Itt is vannak küldik. Mély utak. Bolondok aranya. Csak nézzük meg. Beszélj mindenkivel. Bolondok aranya, lehet, hogy megcsináljuk, azt nem hangzik rosszul. De azt jelenti, hogy talán visszacsepegtethetek valamennyit. Az aranyból. Ami elveszett. Majd kiderül. De esetre addig is ezt rakjuk föl. Cicoma. Mennyivel jobb. Hát ezt is lehet, hogy berakom inkább. Még a minden tulajdonságra az elég jó, de itt is van ügyesség, bónusz, ellenállás, zárnyitás, egyelőre maradunk. Megfrissítve. Na, merre? Arra fele. Zárva rendszünk. Valószínűleg erre kell. Ez is zsákutca. De itt már voltunk bakker. Újra értük ugyanoda. Jó. Na ezeket a izéket fogom majd használni, a bombákat, amikor ilyen zavatni ide nem feleteszem. Várjunk csak inkább ezt. Hányszor nem ért oda lövésem? Miért fene? You know the Tethras family businesses are registered in your cousin Elman's name. You don't say. But I can't find any record of you. I'll introduce you sometime. He's a little... Yeah. Are you one of Yevon's sons? Master Hawk? Please help me. My brother, Marin. I one locked him in with the Darkspawn.
He sealed the door, left me here, and bolted for that passage. He's gone mad. All he cares about is that damned sword. Last time I was here, we picked this place clean. What's your brother looking for? Iwan called it the Heart Drinker. He says it's the masterwork of an ancient smith from this tide. He bought a book from one of the Orzammar caravans. It had the location of the sword, or at least to the golems who guard it. Is your brother insane or just cruel? He wouldn't tell us about the sword, but I never imagined he'd leave us to rot. This is getting just a little too familiar, isn't it? Please, I don't want my brother to be eaten by those monsters. I'll do my best. Go back to your father, and I'll find you when I'm done. He's on the other side of that wall. You need to find a way to reach him. Please, come tell my father as soon as you have news. Ennek kell akkor kerülni, nem? Várjunk csak, hogy tudom megkerülni. Innen jöttünk. Jó, de jó. Megtudunk is egy ilyet. Francba. Ezekre hat egyáltalán? Olyan, vannak vagyok. Ó. Sokan voltak. Ó. Vannak bajok. Hát nemrég voltunk itt, ez a vicces. A vicci akár nem is lenne olyan rossz. Ezeknek nem lenne még... Ó, be tudom rakni. Bár mondjuk ennek pont nem... Hát, ennek pont nem ez kéne, basszus. Cseréljük ki. Nekem kell inkább sebzés. Itt tudjuk kikerülni máshogy, nem? Ja, annyitok annyira állítaláljon. I thought I was done for. Those sodding darkspawn jumped me out of nowhere. Nearly took my arm off. My apologies. You saved my life, and I don't even introduce myself. I'm Iwan. After what Emrys told me, I wasn't sure I'd find you in time. Emrys is still alive? Good, good. That's good. I am grateful for your timely arrival, but I'm sure Emrys needs your help more. Fool still believes Merrin can be saved. I'll only be a little longer, I'm sure. Then I can catch up and help you retrieve Merrin's body. You just lost your brother. Why are you out here instead of with Emrys? Merrin's dead. Nothing's going to change that. Besides, would I really honor my brother's sacrifice by not finishing what we started? We were after a dwarven weapon, trying to make sure it stayed in dwarven hands. How incredibly noble of you. The ancestors would be proud. There has to be other treasure here you can hawk. Leave me to mine. I can't just leave you alone. The Darkspawn will be back in larger numbers.
No, I've come so far. There are more. So many more than I thought. You know what? Fine. The weapon is yours if you can get to it. This isn't worth my life. But it was worth your brother's life. The man who told me about the sword sold me a control rod for a golem that protects it. You want the sword. You need the rod. What do you say? Everything I paid plus 10% for pain and suffering? Varik. Varric will settle on a price with you. All right. It's yours. Use the rod on the first golem. It should get you past the others. Jó, hogy volt velem a Varik, aki vagy ki tudja beszélni magát, vagy erősen rá tud utalni a dolgokra. Mindig jól jön. Ja, eléggé félelmetes hangok vannak. Most akkor merre? Ez Rák utca, onnan jöttünk, akkor gondolom erre kell menni. He seems fairly unimpressive now. Mi volt ez a hang? Jaj. Jaj. Jó bírja. Mi ez ilyen kalótájának? Nincs egy benyomva semmi fenntartott. Kifogytam viszont a szúzból. Szóval... így érdekes ez. És már elég sok izét el is használtam itókát. Kesznyelés. Szereti a tüzet? Minőségi csizma. Lehet vissza tudunk venni. Hát itt már voltunk.
Igazából pénzt kell visszaszerezni, mert nem vagyunk olyan jóban. Mennyit költöttem. The darkspawn smashed the I chest. know. There's still something to salvage in this mess. Viszont valami mást azt szerváltam. Zoe ütet kapott, de hiába ezeket nem tudom felrakni. Nem rosszak, eladni jó lesznek. A másra nem. És viszont elkészítünk, az itt a nagy bája. Szétvertek mindent, bakker. Akkor ezt csak le tudjuk adni, gondolom. Whisky mester. Something of yours. Jó gondoltam. Egy aranyat adott is, úgyhogy megérte. Breaks in it. Racs! Vissza ide, itt még van mit csinálni. Did Iwan speak the truth? Were you too late? He's hiding something. Tell us the truth. What happened to my poor Marin? Iwan said Marin sealed himself in with the Darkspawn to save his brothers. Is that how you remember your youngest brother dying? Yes. It's just how Iwan said. Marin saved us. Iwan locked Marin in with the Darkspawn to get more treasure for himself. What? How dare you? It's true. Shut your mouth, Emrys. No. I'm through listening to you, Iwan. You sealed Marin in with the Darkspawn so you could go after that blighted weapon. No! You bastard! Iwan, is this your own brother? Get out of my sight. I'll kill you myself if I see you again. Father, You cost me my family, Hawk. This isn't over. Hát el kell mondani az igazságot. Pedig ezt tette. Ha elhiszitek, ha nem. Na, hova kell menni? Nem is erre kell. Még kell ide jönni. Erre van fixálva. That's strange. The door's wide open, and not a single guard posted. This is not the Lady Harriman I remember.
Ki a Princess Sebastian? Ennek elosztottam volna a cuccokat. Mindegy. Érdekes lesz. Érdekes lesz ennyi játszó. There is something very wrong. Hát igen, valami nincs itt rendjén. You lazy son of a bitch! What's taking so long? Flora? Why does no one in this house care what I want? More wine, or I swear I will drown you in the dregs. That sounds familiar. I don't envy anyone in this household tomorrow morning. She doesn't even see us. This is no normal wine. More logs. It must be Molten. You, more coins. I want every scrap of gold in this house. Egyik voltak aranyát, itt valami nem számít. There's nothing to fear. You'll be beautiful. Pour it over her. Valószínűleg trónokharcás megoldást akar. You can't heal me. Perhaps I should be the one. We must end this madness. Valami nagyon nincs fengyén. Előbb valami láncinget. Jelződöket rosszul láttam. Flóra Harryban naplója, a birtok kibővítés első napja. Anyu végre elkezdte a birtok kibővítését, felvett 200 munkás az impériumból, szerintem a szolgák is felássítta velük a ház mögött lévő domboldalt. Rettenetes korszal, és ez a Richard, össze kell zúzniuk Kerkről összes kövét. Már vél ott a csendben, mégis annyi nagyon furcsán viselkedik. Most a kibővítés leállítására beszél. Csak úgy magyarázat nélkül soha semmit nem mond el nekem. Róla tudni, merre kell menni ebbe a labirintusba. Vél család. Mielőtt a vélek hatalmítottak, Starkhaven-t szerencsétlen hadurak irányították gyors egymás utánban. Néhány eredetileg bandok voltak, de mások nehezen összetők tűnnek banditáknál. Belefáradva a folyamatos szállalmas sportjázásokba a Starkhaven és a szomszédos városok közötti hadviselésbe az első Vélord békés tiltakozás szervezett. A Vasakörök király az alacsony születésű önjelölt Starkhaven király ellen. A Starkhaven legjelentősebb polgárának százai vejtőtek 10 napon és éjszakán át kartalan az évcsein. Számuk napról napra nőtt. Midőn az emberei tömegesen kezdtek dezertálni a kegyelet elmetette előtt. Vasakör
átadtak a templárisoknak, és örökre elhagyta Starkhaven-t. Hálában a Starkhavennek Vélordot választották királynak, közben visszautasította mondani, nincs joga erre a címre. Ehelyett Starkhaven hercegét nyelvították, és azóta is az ő családja uralkodik. Jámbarak maradtak, és generációnként legalább egy fiút vagy lányt papnak, vagy papnőnek küldtek a káptalanba. Istenem, mit történnek itt? Ezek mind egy szenvedélynek, aranynak, izének, bornak és ennek a... Use the feather. Where have you been all my life? Today, I am more than a man. Come, felicitate me. He has no idea we're here. I've known Ruxton Harriman my whole life. He's a complete prude. Midlife crisis. Where's your brother? Let's ask him to join us. I have the manacles right here. Teljesen meg van a őrülve. Itt a kivétés 10. napja. Mi folyik itt? Először apu most Brett? Egyikükkel sem tudok már normálisan beszélni, nem tudom mit isznak, de elmélyülnek a saját kis világban, és annyit nem érdekli. Ha ő is itt lesz, minden, amit mondani fog, Starkhavenről, és arra fog szólni, hogy menjek feleségül az idióta Garandverhez. Mi az ördögütött ebbe a helybe? Hát ezt tényleg meg lehetne kérdezni. A jó üdes van itt, mindenki egy ilyen őrülethez van kötődve. A nyerőségét ki is cseréljük. Még nem sokkal jobb, de jó. Fizikai senzés, összességében. Ha ezeket hozzáadja, amiket ott hozzátoltam, akkor mindig jobb. Szintenként erősödik is. Anyagoljuk. Hát igen, ez egy érdekes hely, mit nem mondjak. Valami van a pincével? Ha? Új küldetés. Havakkel itt van velem. Ilyenkor nem lehet vele beszélni ez ügyben. Még a hosszú, ez engem is érdekelne. Turn back. There is nothing here for you. We just want to know what's happening. You shall not enter. Éreztem, hogy valami ilyesmi lesz. Vannak bajok. We must see what greater evil they were protecting. Ez még csak a bevezető volt. Nem elég jó. Úristen. Hát hova megyünk, basszus? Hát mi ez? Így indul a démon.
Pusztult az indulatdémon is. Jó. Olyan beragadt? Kicsike. Csak a hullákot kell leverni. Na, menni fog. Hát, elég jó lényeg. Mindig vannak. Két. Maguknak se, és nekünknek se. Itt még erre. Erre. Be lehet jönni. Persze itt semmi nincs, ha mégis lenne. Bajok. Hányan vannak basszus. Jó sokan. Két indulatdémon. Elég húzós volt ezt választani. That should do it. Léviumban ellátott volt.
sokat szívata, gyakorlatilag felesleges ezeket venni, ennyire kevesebb szivatai. Szinte pláne felesleges. Jók ragadtunk szépen. Démon ajándéka. Még az első veszedelem előtt élt egy idős házaspár. Napon egy gyönyörű idegen nő keresett menedéket a hajlékukban. Az idős házaspár meleg ételt adott utazónak, és egy puha matracon hajtotta le a fejét. És előfalált nekik egy aranytrükköt, ami teljesít 3 kívánságot. Amikor bepillantott a körbe, az idős asszony szorulóan nézett a láncos arcára és megrészült hajára. Bárcsak ismét fiatal lennék, mondta, hogy szinte az a nyomban egy szépséges lány arca nézett vissza rá. Üres és üdvözötte megragadta tükröt, mondán, nagyon jelenző vagy, mind a ketten kaphatunk volna fiatalságot, bárcsak ne lenni ilyen ostoba. De rögtön mérhetetlen okos lett, és látta, hogy férje sohasem szerette, és csak azért ült el, mert a korai tudatlansága és kevesebbé tette nála. Feltűdve az idős asszony is megragadta tükröt, majd egyszerűen mind a ketten azt mondták, gyűlölnek. Azt kívánom neked, hogy azt kap, amit megérdemelsz. Ezzel újra együtt voltak csúfan, s minden, de most már tudtak, hogy mennyire megvetik egymást. Az a vicc, hogy ez ilyen tanulságos dolog a mára is. Ilyen tanulságos dolgok vannak. Egy szerepjátékban. Ojaj. Hőgenya. Most vitted be. Kiakadt. Mi a fene? Na. I put that idiot Goran Bale into the prince's seat, but the other families won't heed him. I must marry him to Flora and solidify our hold. But I need more power. I've given you much. Your desires run deep. You've already traded your husband and your children. What more can you offer? What bargain have you made? Who is this? Who are you? How did you get here? Sebastian. You were my mother's friend. How could you murder her? Such an ugly word. I prefer remove the only obstacle between her and her dreams. This was your idea. I could create such desires if I wished, but it's far easier to nurture those that already exist. The desire for power is easy to find. You and your friend both possess it, do you not? You both wish to rise. Not if it meant selling out my family. How loyal were your friends to you? Everyone has a price. Everyone wants something. Do not listen to her. Oh, such a pious soul, masking so much ambition. Are you so different from my lady? You yearn for the same lands, the same power. I am the rightful heir. She is a usurper and murderer. You swore to put aside worldly hopes and ambitions, but they couldn't stop you from wanting them. You and Lady Harriman are fighting for the same thing, aren't you? Regaining my birthright is hardly the same as stealing it from another. But you want it. You had resigned yourself to letting your brother rule. Yet now, that seat glitters before you. You've always wanted it. You needn't deny it any longer.
francia mostanában játékkal, betöltési előtt jelez. Na hát én nem tudom, hogy mi van most a játékkal. Miért csinálja? Na, bajban vagyunk. Túlőrve botja. Nem volt könnyű. Jó, hogy ekkora barlang volt a birtok alatt. Komoly. Sebastian, I am so sorry is such an inadequate word. When I think what Mother made us do, what those creatures made us do. We were friends, Flora. It was like a cloud came down on me. All I could feel or think was what the demon allowed. Did your mother order the attack on Sebastian's family? She did. You know Mother, Sebastian. She was always jealous of your parents. The demon twisted that until it was all she could think of. She was determined to seize Starkhaven for herself. Was your mother a mage? How did she find this demon? We've never had magic in our line. Perhaps that made Mother too confident. She thought she could deal with the demon and not fall prey to it. Those ruins there were unearthed when we expanded the house. Mother found the demon inside. I think she had signed her bargain before we even knew. Don't blame your mother. The desire demon made this happen. I doubt many people will be so forgiving. If it takes every last coin my family owns, I will make reparations to everyone we've wronged. Starting with you, Sebastian. We weren't the only ones vying for Starkhaven. If you face more opposition, you have my support. It will not make up for what happened. No, that's true. I'll tell you when I need you. Baráti átjárunk. Hát ez sem volt egy könnyű küldetés. Itt most merre? Zsákutcában vagyunk. Oda kell menni. Mi van most, basszus? Kiírtok jövőt a 10. napja. Apa nagyon furcsán segítik, ma megcsípte a fenekemet. Éppen tévre volt az asztalkörül, és elmentem közben, hogy mikészítette arra, hogy ilyen demotényes szolgálalányokat szintúgy. Még egy tengerész is igazán lepirulna néhány dologtól, amit mondtam, a cseréklányoknak, hogy zárják el a bort. De semmi változás azóta sem. Ma este a káptalanba megyek, hogy imádkozzak érte. 5. Mennyei Justinia.
korábban Olizei Dorothea tisztelendő anya, harmadik mennyei Beatrix halála után került hatalomra. Sárkány 934-ben, akkor hogyan lett 5. Keveset tudni Dorothea hátteréről, mielőtt adhatottként csatlakozott volna a káptalanhoz. A nagy katedrálison belül a riválásai arra utaltak, hogy elhallgattatja a múltját, ami arra enged következtetni, hogy rejteget valamit. Nyájak közül azonban nehezen tudnánk másképp elképzelni, mint a megterülhetetlen hitnemes képviselőjét. Amikor a harmadik Beatrix elszenvedte a hatalmas csapást, épp elég ideig maradt életben, hogy előterjesztett róla a nevét, mint leváltóját. Tehát azt szerte üzenettek a főpapok az Léz nagy konszenzusra, hogy zárt ülés keretén belül káptalan vezetői kiválasztja a következő mennyeit. Bár a ceremónia megkövetelt, hogy a döntésnek egységúnak kell lenni, a szolgák, akik jelen voltak a konszenzuson, azt sem tudták, hogy hevesít a folytatott alkalmasságát, illetve az ő világi háttere és a bűnösök iránti bocsánat ellen szóltak. Végül azonban a harmadik Beatrix akarata teljesült, és Dorothea elkezdte a lokatásra a 5. Justinia néven. Ja, persze, hülye vagyok, mert hát ugye Justinia meg Beatrix nem ugyanaz. Viszont nem tudom, hogy tudok itten innen kijönni. Hát olyan, mintha nem tudnák kijönni, csak azért. Rohadtul olyan. Tehát elvileg úgy jelz, hogy innen... Ja! Úgy jeleztem, mint hogyha nem lehetne kijönni, szerencsére ki lehet jönni. Ez nem volt könnyű. Mit én mondjak? Good. Carry on. Káptalanba kell még mennem. So you're a prince, are you? There's doubt. I've accepted the burden. That's all that matters. Why do you ask? Csak vissza kell mennem a... The entitled types are always trouble. In that case, I'm glad I don't count myself as one. They never do. Though the lands suffer 1,000 wrongs, the Maker yet notices the Gyere, menjünk a káptalanba. Abban is el tudok menni, akkor tök mindegy. Good to see you again, sir. If you need me for anything, by all means, let me know. Miért nem tudom használni a 34-es erő? Nincs akkora erő. Mágus 28-as, mágia 34-es. Lehet, hogy nincs a társaimnak annyi ereje. De fele. Sebastian. Rész. Nekem lesz majd. Valamikor. Nem csak azért adjam el így, hogy... Nem. Bármik akkor... Ez az Anders. Elméletileg.
És az így miatt kell vele beszélni. I had hoped prayer might cleanse me of the desire demon's touch, but I still hear her voice so clearly. I feel like I've bathed in filth that will never come off. You acted honorably. Why are you ashamed? The demon didn't lie. I used to be bitterly jealous of my brother. I wanted to be prince. Now everything he had is mine. And he lies in ashes. I keep asking myself, do I want this because it's right? Or simply to have what I never thought I could? Aren't you your parents' heir? I'm the youngest son of 3. My parents were rather traditional. They wanted the heir and the spare, and I was left in the cold. They put me in the chantry to prevent my competing with my brothers. You seem very dedicated to the chantry. You were put there against your will. At first. But it was the best thing that could have happened. I was a wild boy, a shame to my family. The chantry made me a man. It's odd. When I wanted to rule, I would have been terrible at it. Now that I might be decent, I don't know if it's the right thing to do. It's the wisdom not to want power that lets you use it wisely. You didn't feel what that demon stirred in me. It cannot be right to lead any army to Starkhaven with such doubt in my heart. I owe you more than I can say, Hawk. I will offer my service to you here before I move on. If you want to help me, do it because we're friends. There's no debt between us. You have a good soul, Hawk. It was truly the Maker who led you to me. Ó, szintúrás. Most meg az íjjal. I think this is yours. My grandfather's bow, but where did you Te is get ott it? voltál bakker. One of the Flint Company mercenaries had it. Thank you. It's hard to mourn the loss of a thing while my family lies dead. But I did think of it. What's the story behind that bow? As the youngest son, it was my place to lead Starkhaven's militia. But I never had a talent for swordplay. Too much getting hit. My grandfather said the bow is the wise man's weapon. You can defend your city without opening its gates. Grandfather said the day I could pull the string on his bow, it would be mine. Then why didn't you have it with you? I was 13 when my grandfather made me that promise. I would rise at dawn to practice my shots until I could hit the eye slit of a helmet from the top of the ramparts. But my parents pledged me to the chantry before I could show him. Were you and your grandfather close? He was a man of the world, Prince of Starkhaven. But he had the most unshakable faith in the Maker. When my parents threatened to pledge me to the chantry, he told me he'd gladly trade his title for a life of contemplation. The Maker ordained a place for each of us, I remember him saying. We have only to serve. I'm sorry I never got a chance to meet them, to save them. I know. You're a true friend, Hawk. You brought me this to remember and honor them. But if I could bring back our lowest servant by snapping it in half, I'd do it without regrets. I think Grandfather is smiling now. The demon behind the attack on Sebastian's family. Truly, whatever has happened in Kirkwall has thinned the veil. Az egyik helyet meg kell nézni, mert elvileg raktak ide új dolgokat. Lehet, hogy múltkor megnéztem, csak emlékeztem rá. Ezek szerint... Ja. It's been
very exciting working with Hulk. Are you for real? Még Andrászt visszaegyük, mert a ruháját rakhatom, ja. Szintugrás. Yeah. Ez ki van maxolva, ez mi? Hárványos. Fibafogó 1, 2. Hajthatatlan. Ez a izé. Ez elvileg varázsló, ha jól emlékszem. Hát ezt most csak azért vettem be, mert ezt vegyek még ide. Odaadjam neki a ruhát. Azt ennyi. Szávol. Ruhákat, ezeket a cuccokat. Mi ez? Szerencsé. Ja, akkor igen. Akkor mindig csak 14-es vagyok ezek szerint. Csak jó. Okay. Akkor ki volt még Ferris? Elkészítem akkor azokat is, nem? Jaj, ne kell vele szórakozni. Ferris és Isabella volt, ugye? Azt hiszem. Ferris és Isabella. Egy kis a Ferris. Ja, ő és ő. Ja. Hát ugorhatunk nekik is éppenséggel.
Tulajdonságokra, ő harcos elvileg. Ha jól emlékszem, ja. Jaj, te mi voltál? Te is ilyen ügyes valami voltál. Az vicces, érdekes, ezeknek ilyen speckó ágaik vannak, tehát ez jobb lenne valamiket berakni. Egyre maradunk velük. DL nincs semmi, de fel vissza kell erről beszélni. Awesome. Ha jól emlékszem. We should move on. Akkor nem. Itt egy társak. Látogatni van, de ezt a Varikot. Isabella és Merilla. A Merilla miért nem lehet itt beszélni, basszus? Beszélek velük. Talán váróhók. Akasztott ember. Itt lesz talán a Varik is. Vagy nem? De most velem van, de... Isabella, you look well. Are you talking about the flush on my cheeks? It must be the whiskey. Do you remember the relic I told you about? The one I need to find? I've been following a lead. I'm so close I can taste it. Isn't that what you said last time? Oh, you mean when I went digging for that stash? Yes, that turned out to contain several badly written poems and an old boot. It could have contained the relic. I just thought I'd let you know that I may soon be taking you up on that offer of help. Do I get a kiss from the feisty temptress when I present her with the hard-won prize? If you want, I'll even let you choose where I plant it. Kódex frissítve. Isabella a következő 2000 hajón tudott elvenni, őrkapitány engedélyezte felmentését. De csak azzal a feltétellel, hogy Isabella nem párbajszott ismét közterületen, lehetséges, hogy Isabella éppenséggel megtartja ígéretét, de ez majd kiderül. Isabella azzal töltött az elmúlt évek nagy részét, hogy a hajótöréskor elvesztett relikvia után nyomozzon. Úgy hiszi, hogy mindig körpróban van, na, hogy rejtély miért gondolja így, ennek ellenére mennyire erőszkedik attól, hogy találkozzon a régi megbízójával, Castellonnal. Isabella úgy látszik, mindig keresi a volt. Most van egy párbajra keveredett egy már kialakult csatapatében, miután kint találta magát alsóvárosban. 20 ember legyőzés és az járó perpatban jelentős kárt okozott a kereskedő bódiában. Most a Varikot kéne találni még. Rick. Mondjuk a Várik most velem van, de itt szokott lenni. Ja, most velem van, ezért nincs itt. Ja, nem, itt van, jó, kell lehet vele beszélni, így is, úgy is. Just tell me if you hear more rumblings from the coterie about protection. Blondie's got enough trouble. Let me ask you something, Hawk. You made it into Hightown. I'd expect anyone else to get complacent, but you must have plans. No plans yet. I'm simply trying to look out for my mother. After everything that happened with Bethany, that's probably good thinking. To be honest, I thought there might be a chance you'd want to go back to Ferelden now that things have calmed down. It's good to hear you're sticking around. Kirkwall needs me. If nothing else, you give this town respectability, my friend. So, we've got a whole city-state full of trouble to get into. Shall we get started?
What are you looking at? Hát igazából beszélgetni kell csak vele. Varik mélyutak után. Varik vártad eltűnt a mélyutak expedíció után, és Varik elterelte a figyelmet az akatos váttya kereséséről, azzal, hogy őrizze a szétrúlt családizőt maradékkal. Varik elfoglalta vátyáit a törpögrásködő kamerában technikailag. Ritkán látogatja az a kamera találkozót, és szinte alig lehet ilyet látni, egy Tetrász házszéka foglalt. Jobban szeretem menekülni a Tetrász pénzügyi birodalomból az akasztott emberbe a kísérletéhez, és soha nem válaszol leveleikre. If I spot a canary admiring butterflies, Meryl, you'll be the first person I tell. Csapos. Don't mind the drunks. They're friendlier than they look. And they don't bite. Watch. Just passing through your fine establishment. Cheers. Most akkor kivel kell még beszélni? Ide szól Meryl, és Anders, Sötétváros. Ezt mindig elfelejtem, hogy velük is kéne beszélni. Hoppá, Léo. Vannak cuccok. Itt az Anders. Don't come running to me next time you pick up one of these diseases. Isn't that the point of magic? I don't want to know. Things just keep getting worse. I had Templars practically on my doorstep the other night. The Templars are hunting you. Not me specifically. They were just checking the refugee camps. But it's not like this place is a secret. It's only a matter of time. We haven't talked much recently. How have you been? Good. I just love what Knight Commander Meredith's done with the place. The curfews, the midnight raids on mages' families. Everyone I know forced into hiding so they won't be made tranquil. Love story. Is that Awesome. making it harder for you with justice? In the Fade, there is no time. Emotion rules everything. Justice doesn't know how to sit idle until the right moment to strike. And I can't say I have any greater patience. I fear what my anger has made of my friend. You chose to merge with him. Only you can make it work. I am trying. I have not attacked the Templars openly. I've helped the mages here as best I can. But this impasse cannot last. One day, everyone in Kirk will have to choose a side. Utolsó 3 évvel Anders teljesen elmúlt a világtól, paranoiássá kezdett válni. Amikor nem a bajnokkal volt a legtöbb idejét, a peradai menekültekkel töltött esetét városan meggyújtotta a betegségeket, és ők cserébe hűségesen megvették őt a kíváncsi templárésüktől. Miután a barátját Karl lecsendesítették, és aztán megölték Anders meggyőződött afelől, hogy a káptalannak teljes mértékben le kell mondani a szabad mágusok irányításáról. Csatlakozott egy olyan csoportot, akik hozzá hasonlóan gondolkodtak a kóbor mágusokról, és tagban segítették a többi mágus szökését Kirkwall köréből. A bosszú szellem milyen benne egyre erősebbé változott, szinte lehetetlen korlátozni, amikor a templáriusokkal harcol. Most már elvileg csak egy valakivel kell beszélnem. Érdesen megnézni. Ajjajjajjaj. De elszóltam magam. Törpe. Jó vége. Kartelvéren. Ó, basszus, meghalta.
Varázsló. Ilyen erősek basszus. Nem áll. Bakker, ez kicsit tudósult. Törfék tényleg jó bírják a strapapírást. Láthatóan. Well, this is certainly fragrant. At least we can't get rained on. Sérült, na várjál. Jó csomag. Eltüntette, jó. Mégis úgy levertem ezeket, mert XP-t adtak. Jake a sötét. Hát milyen szempontból a sötét? Rájárságok. Vihar. 14, 14. 14-es. Volt a lánya. Miután egy újabb zsákutcát használtunk, itt támadtak ránk. Attól az 5. nem lesz meg. Ürest kaphattak az orgazáktól, vajon ők kultisták, hogy kipróbálják meg védeni a választ, vagy talán itt maguk azok, vagy csak egy véletlen támadás volt. A mágusok véres történetei sokkal ismertebbek körpróból, mint a többi körbe. A legtöbbjük nem éri túl az alászállást, és sokkal évszázadokban fordulnak a vérlányjához. Közel kétszer annyi, mint Starkhavenben és Osztrikben létezni, a titkos testvésként mutatja ennek a városnak a tekintetből hátramadt titkait. Akár is figyelmesebbnek kell lennünk, különben az egyik szövetségre folyatkozunk, vagy kevesebbre a hármak szövetsége. Most az, hogy éjjel megyek, az változtat bármit is szerezhető cuccokon. De ez elakasztott ember, mert én otthon rá kell még dumálni. Ja. Have you heard from your sister? Is she settling in all right with the circle? I thought you and Bethany didn't get along. Why are you worrying over her? I'd be terrified in her shoes, surrounded by strangers, watched all the time. We didn't always agree, but she's a sweet girl. I would never wish that fate on anyone. Our mother checks on her frequently. She seems to be adjusting. Maybe it's nice for her to finally live without hiding. She's strong. If anyone can get through this, she can. Don't blame yourself. If I'd gotten home sooner, she might still be free. Once the Templars knew, nothing you could have done would have saved her. Things will be all right. Somehow. Valahogy. Jó, fogalmazás volt. Nagyon csak megnézem, hogy van-e így valami változás, hogy éjjel is megyek. Nem hiszem. Van lehet? Nem tudom, kiderül majd mindjárt. Nem változik.
De itt valószínűleg nincs, itt ez föld alatt van, milyen változás lehetne. Ugye vár. Na, itt nincs. De kint szerintem kéne legyen. Nem sok plusz pénzről van szó, de azért van róla szó. Nothing to report, Captain. Good. Carry on. De lehet, hogy nincs semmi változás. Itt vannak ellenfelek mondjuk. Szép számmal. Átvettem a falon, mi volt ez? Úristen, mi van már? Ennyi jönnek. A küldetésnek jelzőnek szerint akkor így is le kell verni őket. Akarom, hanem... De most küldetésnek jelezte. Ez volt a más kérdés. Érdekes ideje ez ilyen küldetésnek, de nem történik semmi. Látod, akkor ezek szerint valamennyi minimálisan, tényleg csak minimálisan változik a dolog. Ja, egy-két újdonság, egy-két csata. Nem egy nagy változás, de... Evening, Captain. Azért van. Toltunk annó, meg valószínűleg igen. What's the matter, my love? Tell me the truth. Am I losing my chest? Tóka, munka. Jaj, na biztos voltunk. Nagy valószínűséggel. Elkérdezne rohadt sok tucat, ami nálunk van. Tele vagyunk, mint a franc. Ó, valaki kisbe. Viszont... Csávít az előttja, rakjuk is be. Viszont az a baj, hogy ezekhez kell rúnát venni.
Na, most többet nem jövünk már ide, így éjjel, hanem nappal. Kell hozzá rúna. Ja, most itt nem itt vannak már. Törpék. Ezeket eladjuk, ami nem kell. Szeretett sebez. Potenciál nevű. Ez nem lehet belerakni. Csak 20. Tök ezt is. Sebastian élennel adjuk. Mágus, jó. Legander széde, hát tök gyengé. Felesleges. Ciszoma, könnyű sisamok, ezek mehetnek. Várjuk csak, hopp. Ja, mehetnek, jó. Megijedtem. Pillanatra. Mehet. Na, mindjárt 30 aranyunk van. Megoldottuk a dolgokkal. Már csak ezért kell venni rúnákat. Rúna 10, rúna vegyünk villámhárítót, vagy hárítót. És akkor... Pillanatra így visszajöjjünk ide. Jelenségek is vannak. Láthatatlan nővér, kik ezek? Kik ezek és mik ezek? Tök máshol lőzni, mindegy. Ezek a nővérek, vagy mit akarnak, de... Nem tűnik jónak a dolog. Gyertek! Jönnek még. Jön. De ez is szar. Nem is jó az a skill, hát ezek szerint pontosan lehet csak használni, ami ugye nem mindig lehet elérni. Na, itt én. Van itt még valami. Éreztem. Na, alkotások már nincsenek. Másodlagosan éjszakai rémek az alsó zárványi.
Éjszakai rémek. Mi? Alsóvárosi zárvány. Jó, hát akkor innen fogjuk folytatni, addig is búcsúzom tőletek, legközelebb viszontlátásig, sziasztok!